A Sixta iskola már 17 éve oktatja tanítványait nagy sikerrel. A továbbtanulást is komolyan veszik az intézményben, ezért egy országos kezdeményezéshez csatlakozva pályaorientációs napokat szerveznek a gyerekeknek. Míg a nagyobbak Szegeden érdeklődtek a foglalkozások felől, addig a kisebbek a Hagymatikumba látogattak. Összesen 33 izgatott diák érkezett két kísérővel, akik gondoskodtak arról, hogy az esemény játékosan teljen. A kolléganőm kitalálta, hogy csoportokban fognak feladatokat megoldani. Ő egyeztetett a hölgyel, aki végigvezet bennünket, és akkor arról fog a hölgy beszélni, amik a feladatok vannak, amilyen feladatok vannak, és a gyerekek majd csoportokban fognak válaszolni, és majd az iskolában kiértékeljük, és egy kis szerény jutalmat is fognak kapni, akiknek kiemelkedően jól fog sikerülni. A Hagymatikum feltérképezése egy rövid visszatekintéssel indult. A növendékeknek a fürdőkomplexum történetéről mesélt az egyik dolgozó. Ezután sorban következett a többi állomás, mint például a recepciós és a gyógyászati részleg. Ismereteket szerezhettek többek között a masszőrök, a medenceőrök, valamint az úszómesterek tevékenységéről. Az ide látogató diákok fiatalkoruk ellenére már komoly terveket dédelgetnek. Rendőr szeretnék lenni, vagy ha nem jön össze, akkor talán itt a Hagymatikum fürdőben valami szakmát. Nagyon tetszik az úszómester munkája, mert ő életeket ment, és szerintem ez nagyszerű dolog. Mezőgazda szeretnék lenni, mert apa mezőgazdás, és én szeretném folytatni. Minden nap elmegyünk a fürdőket nézni, vezethetek, és traktorozni szeretek. A pályaorientációs napnak köszönhetően a gyerkőcök azon feladatkörökből is kaphattak ízelítőt, melyeket vendégként kevésbé láthattak volna.